Clive, have you got a minute? Na, kezdődik az átvezetés. We, have a guest. Van egy vendégünk. A guest? Ki a pöcs? Hogy nem kínai mese a voice? Mert nincsen kínai hangsáv. Azt te ki vagy? Jaj, Byron bácsi! Itt van a bácsikánk. Uncle Byron? Clive, my boy! Tap a cask and stoke the ovens for your favorite uncle is here! Melegítsék be a sütőket, itt van a bácsik. Hát hú, hát akkor most nyomatni kell a csirkéket befele, vagy a csokobókat. Az a jelenet is, amikor rájött, hogy Clive tényleg él, és tényleg az unokaöccse, az bazd meg. Na, mi? Na, ez alatt? Twinside. Sunbrick Szent Királysága, igen. Itt van a Bahamut domináns, meg a Muter, aki áruló több fronton is. Dalmekian government sues for peace. How shall we respond? Aha. If they're willing to accept their fault in the matter, I see no reason to refuse them. Still, we must insist on substantial reparations. The Twinside stores are not as bottomless as reported. Aye, and we have many more mouths to feed. We shall just have to have the Dalmeks empty their treasuries for us. Ott a császár, a Muter, meg igen, ott van Dion, vagy Dijon, aki a Bahamut domináns. Of course, none of this would have been possible without your timely intervention, Prince Olivier. Indeed, I doubt any of us would have had the courage to trade words. A fiú, aki lánynak néz ki. Nor less the wit to win him over. Szerintem titkon még szoptatja is. Már bocsánat. May the blessing of the crystals go with you, Your Highness. May the blessing of the crystals go with you. Very good. Igen, Dijon nem nézi a... Let us come to the A question step, of jól, precisely jól when szemben a the Dalmeks stepmothert. will withdraw their troops. Dion's fire could rid us of them in mere moments. És ha nem is a császár az apja a... Oké, abba hagytam. The men of the Fist will not withdraw until a peace treaty is concluded. So let us keep the negotiations open, give them time to gather what gold and trinkets they can. And once they deliver that which we demand, what worth is a piece of parchment? Your Radiance, were Prince Dion to take the field, the enemy would surely send their own dominant to meet him. And while His Highness would of course prevail, there would be heavy losses on both. You need not fear Hugo Kupka. He is engaged on the Western Front. Even were the Dalmeks to send for him, he would not arrive in time. Aha, ők nem tudják még. As much as I would enjoy witnessing a clash between Bahamut and Titan, it is not to be. And what of your subjects, Your Radiance? If the fighting spread to the city proper, the people would bear the brunt of it. There will be losses, it is true. Yet for every citizen who falls, another can be bred. For every home that burns, another can be built. De jó uralkodó vagy, csezd meg. The Empire will live on. Nem biztos, hogy ez a Dion egy rossz fiú lesz. Yes, sire. Mert szerintem nem ért egyet az apjával. Az a festmény ott a háttérbe.
prepare for battle. But sire... Do not make me repeat myself. Return to your camp and await my orders. If that is your wish, your Radiance, I shall depart at once. A Radiance az milyen megszólítás? Fenség? Na várjátok csak, hogy tisztába tegyük a lort egy kicsit. Tehát ugye most a dálmekiek azt mondták, hogy oké, kössenek békét, mert ők ugye háborúztak. Mert hát ugye a dálmekiek elvesztették a titánt, amit elvitt a másik birodalomnak az egyik katonája, akit most itt éppen nem tudok megmutatni. És ők se tudják, hogy a titán már voltak éppen kezét vesztette, és ráadásul az erejét azt elszívtuk. Ettől függetlenül Hugo át tud változni a titánná, de már nem akkora fegyvertényező, mint korábban volt. És ezt csak mi tudjuk voltak éppen, már mint mi, akik ugye nézzük a sztorit, meg a dálmekiek, hogy nincsen meg Hugo, és voltak éppen ezért akarnak békét kötni, mert tudják, hogy nincs semmi esélyük a birodalommal szemben, mert ugye Hugóra támaszkodtak, akit most elvesztettek. Zseniális. Ez meg akkor is hadakozni akar. A Grigor az meg ugye valami istenség, akit mindig emlegetnek. Ez egy köcsög, ez nagyon remélem, hogy valami nagyon szép módon. The stars are in agreement, Your Radiance. The shadow of treachery hangs over Prince Dion. Oh. So Annabella's tales were true. Mi van? You disappoint me, Dion. De hogy ez a nő, ha nem hal meg ebbe a sztoriba, én összeesek. Valamit csinált a prológusban, az a undorító volt. What on earth is Uncle Byron doing here? Only one way to find out. Az olyan csimpaszkodó is domináns? Nem hiszem. Bár 8 elem van, aminek 8 eikonja van, és csak 7-et ismerünk. Tehát nem tudjuk, hogy a víz, azaz a Leviatán, az ki. Tippünk lehet. Na egyébként ugye meg Torgáról meg ugye az derült ki, hogy ő egy Frostwolf, azaz egy fagyfarkas. És volt egy régi történet egy északi nőről, aki egy síva domináns volt, és neki volt egy fagyfarkasa. És érdekes módon Jill is ugye északról származik, és Torgált is valószínűleg ott onnan szerezték be. És ugye akkor jött elő Torgálnak a hatalma, amikor Jillnek a legnagyobb szüksége volt rá, mert szegény Jillnek a feje ott volt a kivégző, mit tudom én, hokedlén, amin éppen készültek elválasztani a fejét a testétől. Na, mondd bácsikám, mi van? Ah, my dear nephew, how I've missed you. How did you find this place, Uncle? Through the good offices of young Sir Wade. He really is the most helpful fellow. Az, Sir Wade, régi bajtárs. The Guardians and those they freed tell the most outlandish tales of your heroics in Rosalith. Which is why I came, to learn the full truth of the matter. Sort the fact from the fiction, so to speak. You were working with the Guardians of the Flame to evacuate the people of Rosalith to Port Isolde. I was, aye. Then I have questions for you. Please, come inside, Uncle. Gladly. You there? There are 2,000 gold talents in those chests. See that they're added to my nephew's coffers, would you? 2,000? Az hogy sokkot kapott? Azzal az egy szemével is úgy pislogott, mint a 3 lenne. A fleet sailing south past Port Isolde. Most intriguing. Forgive me for not being able to tell you more.
I hadn't the faintest idea Kupka withdrew wounded from kellett volna a háttér a felirat mögé. dealt the decisive blow. What do you think, Vivian? I think, with this news of the Dhalmekian fleet and recent reports of the Royalists' movements, that the final piece of the puzzle has fallen into place. Igen, azaz. Come here and I'll show you. Na, ez lehet, hogy megint cinema lesz. Sőt, biztos, hogy az lesz. Aha! It is known that Kupka's forces entered Rosaria via its unguarded coast. Igen. So can the same be said of your visitors from Waloed? Certainly her royal navy is famed for the efficiency with which it bears her knights from one battlefield to the next. And in the Einherjar, or Black Galleon, she boasts a vessel nigh as swift and every bit as feared as the kingdom's legendary cavalry. A fitting flagship for a land apart, her naval presence being crucial to her ambitions beyond Ash. Yes, it seems safe to assume that the Royalists did indeed enter Rosaria from the sea. So then, had you a vested interest in Titan's survival, whither would you take him? Why, home to Drake's Fang, a place rich enough in ether to conjure the magics needed to mend his hurts. But would that not entail an arduous voyage around the southern cape? Let us say that the Royalists did put ashore with a mind to spirit Kupka away from under your very nose. Could that truly have been their plan for him? To load him aboard one of the ships flying Republican colors sighted off the coast near Port Isolde? To spend weeks at sea, being tossed hither and yon by unforgiving waves, his life hanging in the balance? No. The journey would mean Titan's death, and Kupka's faithful creatures would not allow it. So what then was the plan of our Waluda friends? Reports suggest they made not for the coast, but for the desert. And by cutting through the Velcroy, a party traveling light would have Titan back in his bed days before a galley could lurch into port. To wit, it was the Royalists, not the Republicans, who effected Hugo Kupka's safe retreat. I would stake your life on it. Tehát nem a hajón, nem a tengeren keresztül vitték el Kupkát, hanem a sivatagon keresztül. Now I think about it, there was something a little strange about the ships I saw. The men seemed almost crestfallen, as if in mourning, as if they believed, or were made to believe, that their master was dead. You have a keen mind, Lord Rosfield. And you have your answer. To find Kupka, you have merely to follow the Royalist trail across the Velcroy. It may well have gone cold by now, but as they say in the Republic, all roads lead to Drake's Fang. Allow me to accompany you part of the way. As luck would have it, I had intended to journey Canberward on business after visiting you here. The Fang would be but a short detour. I'd be glad of the company. Give me a moment to make ready. I need to tell my friends what we've learned and where we're going. Very well, but be quick about it, my boy. Time waits for no man. Igen, tehát Kupkára még mindig vadászunk, mert azért nem tettünk le arról, hogy megöljük. Ugye tett egy pár dolgot, amit nem kellett volna. Többek között a Rozáliát feldúlta. Ugye a Clive-nak a szülő otthonát. Srácok, tehát az a politikai, meg taktikai, meg stratégia, meg minden, ami van ebben a játékban, az felborít mindent, amit eddig a Final Fantasy-ben láthattunk. Álljunk meg egy pillanatra, nála van valami új. Például azt megmutatod, hogy mi az újdonság. De megnőtt a tábor. Ugye itt van a mi kis bandánk. A szövetségeseink. Rozáriának a szövetségesen... Itt mi van?
Igen, itt van egy kis ellenségeskedés. Dionnal, vagy Dijon, hogy kell őt ejteni? Illetve... Sylvestri Lejeune. 80%-ban mindent láttunk már a trónok harcában. Hát igen, mondjuk azt, hogy hasonlókat láttunk, azt, hogy mindent, azt azért hagyjuk, de ott nem voltak dominánsok, meg mágia, meg ilyenek. Jó volt mágia, de az nem olyan volt, mint itt. De FF-hez képest mindenképpen üdítő változás az a történetvezetés. Hát de ez, hogy ilyen táblázatok vannak, amivel követhető a lore, hát az akkor... Fú, és ezt tudjátok mihez kellett volna? A 15-höz. Leginkább. Sőt, én még a 6-hoz is elviseltem volna, mert ott olyan szinten változott óráról órára a felállás, az valami hihetetlen. Jill most ugye éppen egy kicsit kimerülőben van. Fú, és ugye nem tudjuk, hogy mi van Joshuáékkal. Na és akkor itt van most, hogy ugye elkezdünk majd szépen menetelni a Drake's Fanghez, ugye álljon meg a menet! Ja, hülyeséget nézek. De várj már, 2 kristály van. Itt van egy kristály elvileg, meg még itt van egy kristály. Nem, akkor csak ez van a Drake's Fine, meg a... Akkor 5 kristály van összesen, nem 4. Miért hittem én azt, hogy 4 kristály van? Elnézést? Jó, tehát akkor tehát ez is egy kristály, a Drake's Fang. És valami oda viszik kupkát, hogy az Etherrel regenerálódjon. De miért akarják kupkát regenerálni a republikánusok? A köztársaságiak. Tehát a köztársaságiak az ez a királyság, akik itt van, akik már a területük 50%-át felemésztette a métej. A Szent Birodalom, hát az szinte az alig vesztett területet. Észak az teljesen elpusztult. Ugye itt volt a Drake's Eye, amit elpusztítottunk. A Vaskirályság az több mint a felét elvesztette a területeinek, illetve a Dalmekian, igen, jól mondom, Dalmekianok, azok hát, mit tudom én, elvesztettek egy kis területet. Tehát eddig, akik a legtöbbet vesztettek, az a Vaskirályság volt, azok itt vannak egy zsebkendőn, és itt éldegélnek. És ugye most, akit láttunk, a császárék, azok itt trónosulnak, azaz, tehát ott trónolnak. És ugye így pusztítottuk el a Drake's Head-et. De várjál már! Hat kristály van. A Drake's Head, a Drake's Eye, amivel nem találkoztunk. Itt volt a Drake's Breath, ezt törtük még szét, és akkor maradt 3. A Drake's Fang, a Tail és a Spine. Jó, oké, haladjunk szerintem. Thus ends today's lesson. Ja, és össze kell szedni majd mellékületésben cuccokat. Nem baj, most itt még beszélgetünk, ameddig van. Ottóval beszélgetünk, feltételezem, hogy megint itt hagyjuk a helyet. Otto, Kupka's at Drake's Fang. I'll be leaving before sunset. Mondtam. You're not going in there alone, are you? Na, már a Gavalér már megint velünk jön. I'm not going there to destroy the Mother Crystal. All I'm after is Kupka's head. I won't risk any more than I have to. I promise. The Lancer and the Fang are all Kupka's personal fiefdom. You have any trouble on the way, you ask for Rosina Dalamil. Some call her the Desert Hare. Who is she? An old associate of Sid's, and only Sid's. All I know is the name, and that they used to meet at the Dalamil Inn. We've heard nothing from her since he died. But I'm thinking maybe the new Sid might be able to bring her back into the fold. Thanks. I'll keep that in mind. So, what about your uncle? I mean, he's welcome to stay, but... Don't look so worried. He'll be coming with me. Thank fuck for that. Gav, Otto, I'm leaving you two in charge. You can count on us. Egyébként kopaszkutya, ahhoz, amit mondtál, szerintem a trónok harca a sűrűbb volt.
történetileg, mert több szálon futott. Itt nincs annyi szál. De egyébként, ha leátlagolnánk, akkor igen, nagyjából kb. Ugyanazok a menetek vannak benne. Nem az, hogy lemásolták a sztorit, de ugyanúgy ez a stratégiázás, gondolkodás, kicseszés, hátbatámadás, stb. Csak itt hát itt ilyen elementális erők még úgy bezavarnak, mint az Eikonok, meg a stb. All right, Uncle. I'm ready to depart. Shall we? We shall. Come, let us away to adventure. Ugye nem csak az én fejemben szólalt meg egy hang az, hogy volt egy bácsikánk. De itt nem sétafikálnak kertekben hozzá valószínűleg. Na, ide kéne jönni, ez egy új helyszín. Tehát most akkor igen, ha jól látom, tehát úgy néz ki a térkép, ugye itt vannak ilyen láncolatok. Ez egy rohadt nagy terület, amit ugye már bejártunk. Ez volt a másik rohadt nagy terület, amit már bejártunk. És akkor most jön valószínűleg ez a déli rész, amit most majd be fogunk járni. És elvileg itt lesz majd még egy. Aha. Na de most mielőtt még erre rátérünk, ezt a mellékfeladatot megcsináljuk. Trónok harca, de jó is volt az eleinte. Hű, de imádtam nézni. De én ezt többször elmondtam, engem a 8. évad sem botránykoztatott meg. Én csak azt vettem észre, hogy hát egy kicsit a hígabb. Hogy nem a sűrű, mint régen volt. Meg nem a meglepő. Na, hello, sziasztok, raptorok. Óba meg. Aha, jó, akkor leszállunk. Aztán azóta láttam Vun-Vunnak a videóját, aki hát hogy felvázolta, hogy mi lett elkurva hatalmas mértékekben. De ott nem csak történetírásban voltak problémák, hanem dizájnolásban is, meg stb. Tehát látszott, hogy amikor már Martin bácsinak az írása már nem volt a háttérben, akkor az írók nem tudtak nagyon mit kezdeni a történésekkel. Ja, ezek 26-os szintű darazsak voltak, azért nem haltak olyan könnyen. Hány raptor van még ebben a rohadt csárdában? Hát nem hiszem el, hogy nem akartok már végleg elhulni. Én meg azt nem hiszem, hogy a kambot nem bírom beadni normálisan. Mi van? Ó, hogy rohadjál meg a méhészeti nénikéddel együtt. Na végre, köszöntem szépen. Na, szedjük fel a növényt, ami kell a csávónak, mert ugye virágért jöttünk ide, nem raptorvadászatra. Kék virág, piros tüske, kék virág, piros tüske. Remélem, Clive, nem vagy színvak. Jól néztek ki a dinók? Igen, ők itt ebben a... Az ott melyik vár? Na várja. Ahol volt a dulakodás a Benediktával. Az a vár. És mi az a torony ott egyébként? Ott a messzeségbe. Nem a Martha's Rest. Az előbb egyébként itt kergettem azt a lényt, amit le kellett szedni. Ez itt mi? Itt van egy bolt. Nézzük már meg, mi van náluk.
Ja, persze ott van egy izé. Na, tehát igen, ezek a raptorok, ezek ilyen picit közelebb vannak a... Nem, hülyén fogalmaztam. Tehát nem közelebb vannak, de tehát olyan, mint hogyha tényleg a Spielberg velociraptorait ötvözték volna egy csirkével, tehát nagyjából úgy néznek ki. De akkor is az igazi ászok, ezek a madarak, a csokobók. A Final Fantasy világainak lovagjai? Lovai. Ó, de cuki. Hogy rázza? Jaj, de aranyos. A madározász, így van. Igen, te mit akarsz nekem eladni? Gaia Blade, Goldsworth Slash, Battle... semmi olyan, ami nekem kellene. Ez zene 20 000 baszki. Tényleg a zenére fog elmenni az összes pénz, mondjuk ez már 100 000 van. Tápos dodó. Hogy neveztem Shirakkánál az, hogy izé kitessizett harci struc. Na. Tehát a csatákban ilyenek fel vannak rendesen vértezve, páncéllal meg mindennel, és ilyeneken lovagolnak a csatába. Vagy nem lovagolnak, hanem csokobolnak. A csokobók, ezek a madarak, ezek szintén egy központi téma a Final Fantasy-ba, tehát lovak nincsenek, csak csokobók. És tök cukik. Nekünk is van egy, úgy hívják, hogy Ambrózia. 18 évvel ezelőtt megmentette Clive-nak az életét, és nemrég sikerült rátalálnia élve. Hát, hogy életben volt, mert szegény azt hitte, hogy elpusztult. Na, teljesítettük a feladatot, úgyhogy szerintem húzhatunk innen a vérbe. És... Igen. Kíváncsi leszek, hogy a vadcsukobókkal mit lehet majd kezdeni egyébként, ha lehet egyáltalán valamit kezdeni. Na, nem megyünk még a fő feladatra, leadjuk a melléket. És utána megyünk a főre. Szerintem azt be is fejezzük most, és akkor ott lesz vége a streamnek. A franc gyerek, hogy holnap már megint munka van, rohadjon meg. Hú, lidérc. Hú. Akkor lovagok sincsenek, csak csokóbó vagok. Igen, erre nem tudok más mondani, mint csak az, hogy igen. Bácsikám? Time and tide wait for no man, my boy. Let us be away. Az kurva megható volt számomra egyébként, amikor... Na jó, annyira nem, de az megható volt, amikor... hogy jutott tudomására Byronnak, hogy tényleg mi vagyunk az unoköccse, és nem egy csaló vagyunk. Van egy új lény, ne cseszél már fel! Oké, tehát ő volt az, akit kajtattam, nem találtunk, és van most itt még 2. Dalmekiába! A Velcroy Desertben. Aha! Vagy Velcroy sivatagba. Oké. Na, meghoztam a növényeidet, aztán kend a hajadra az összeset, hát a kinő. Ja, már ki van. Only the usual. Oh, yes. This is it. And more than I was expecting. I dare say the patient won't feel a thing. That is, unless I... You'll do fine. Tyre trusts you, which means I trust you. The hideaway would be lost without skilled physicers like yourself. Thank you for the kind words. Truly. But I'm sorry. I'm still terrified. The brand is more than just ink on flesh. It's a death sentence. Milk of the wyvern tail lurking just below the surface of the skin. One ill-conceived incision, a single slip, and the poison fouls the patient's blood. Failure means death, and even success means tremendous pain. Days of agony as the wound heals. I became a physiker to help people, not to kill them. I don't want to kill anyone. Cursebreakers lead hard lives. And the operation is only the beginning. They toil in the shadows, risking life and limb, knowing their efforts will win them neither glory nor acclaim. And yet we never won for volunteers. Why do you think that is? Conviction? They're willing to die? They're willing to fight.
To give their lives to create a world where people like us can be more than mere possessions. I know your work isn't easy, but neither is going under the knife. Be a shoulder for your patients to lean on. Stay strong for them. You sound like Tyre. Do you know what she once told me? It's natural for a patient to feel like they're suffering in solitude. And it's a physicist's duty to see that they don't. Thank you for helping me remember that. I won't falter. Not again. Azért Clive tud lelkesíteni. Nem csodálkoznék, hogyha a sztori vége fele valami iszonyatos nagy csatába vonulásnál egy olyan szöveget elmondana, mint Tyrion? Nem Jú, mit mondtam majdnem. Ki volt a király Gyűrűk urába, aki a rohanokkal vonult az orkok ellen? A harmadik részben. Tyrion király, bazzeg. Tyrion meg a kis törpe volt a trónok harcában, már keverednek a dolgok nagyon csúnyán. Damn the bastard who thought to mix branding ink with the foulest poison known to man. Since then, bearers have only ever had two choices. Court the crystal's curse in service of their masters, or defy the brand and suffer the wyvern's wrath. Either way, it's an agonizing death. Mi van? Damn the bastard who thought to mix branding ink with the foulest poison known to man. Since then, bearers have only ever had two choices. Court the crystal's curse in service of their masters, or defy the brand and suffer the wyvern's wrath. Either way, it's an agonizing death. Két fajta halál állt a hordozók előtt, nagyon hagyjuk. Kezdem ezt. Théoden király megvan. Napközben az agyam előkereste az információt a Gyűrűk urákból. Na, egy olyan monológot elejtene majd Clive a végén, bár szerintem Clive ilyen magányos harcos biztos nem fog csatába vonultatni emberkéket. Van-e még valami, amit itt akarunk, vagy most már mehetünk a sivatagba? Mehetünk a sivatagba. Úgyis nyár van! Hűvösök az éjszakák. Jót tesz egy kis sivatagi látvány. Tök jók a zenéi. De a Final Fantasy 15-ben szerintem sokkal jobban meg voltak oldva a muzsikák. Na akkor nézzük, mi van itt, szerintem mozival kezdünk.